Reggel arra ébredek, egy keresztúri panellakás 8. emeletén, hogy anyám gyengéden fogja a lábam. Hajnal van, még sötét. Suttog. Gyere, megyünk. A folyosón apám nyomai. Szétvert hűtő, szétesett szekrény, szétesett arc. Indulunk. Öcsém anyám kezében alszik. Pályaudvar. Nem indul még a busz. Várnunk kell. Ezt most már nem akarom. Fázom és álmos vagyok, de muszáj. Este egy telefonfülkében alszunk. Itt vagyok, anyu. Itt vagyok veled. Erős vagyok. Nem félek. Ezért akartam ezt. Hogy erős legyek, és ne féljek. Az anyáknapi ünnepségen, az általános iskolában elmondtam Csorba Piroska Mesélj, anya című versét. Mesélj, anya! Mesélj rólam! Milyen voltam, amikor még kicsi voltam? Sokat sírtam? Vagy nevettem? Tényleg nem volt egy fogam sem? És ha nem én lettem volna, akkor is szerettél volna? Mindenki sírt. A szomszédnéni is. A szomszéd sír, én nevetek. Akkor már kezdtem érezni, hogy ez jó lesz nekem. Ez az. Ezért akartam cigánynak születni. Egy olyan néphez tartozni, akik nem tartoznak sehová. Mégis mindenhol otthon vannak a földön. Fú, de menő.